Na, jó napot kívánok! Ön itt vigyáz a juhokra? Megkérdezhetem a nevét? Birta István. Birta István, jó van. Én meg Péter vagyok az Erdélyi túráktól, aztán járjuk Erdélyt, fotózunk, filmezünk, és próbáljuk az embereknek bemutatni, hogy milyen szép nem csak Erdély, hanem ugye a gyimesek is, meg ez a kiskutya milyen aranyosan ide leheverészet. Morzsa? Jó kis terelőkutya lehet szerintem. Ja, ez jó. Hát és itt kedve van akkor. Igen? Hát gyönyörű a táj itt fent a Naskalton. Most milyen magasan vagyunk, kedves István? Hát azt nem tudom, a Naskalaton, ez nem Naskalat már, ez Bodorvész. Ez Bodorvész? Igen. Naskalat arrébb van? Naskalat onnan, honnan jöttek. Fent. Igen, arra van. Szerintem a másodtól fel, ott kezdődik Naskalat. Ez Bodorvész. Ez a Csíki-havasokhoz tartozik? Igen. Tehát ez a Csíki-havasokhoz tartozik. És körülbelül itt milyen magasan vagyunk? Mit tud mondani? Nem tudom. 1200-300 méter? Hát valami olyasmi, 1000-en felül vagyunk, az biztos. Hát az biztos, mert végig jöttünk fölfele a sötét patakán, végig emelkedő, az valami elképesztő. És mikor jön ki ide a nyája? Hát később, most egy hónapja jöttünk ki, mert hidegek voltak. Hidegek voltak? Hideg volt. Hát a tegnap az utolsó madarasiak tegnap mentek hátra. Igen? Igen? És medve van-e? Van itt elég, medves van. De a nyájat piszkálja? Nem foglalkozott még mostanig, aztán. Mostanig még nem, mostanig. Nem, hát ugyan farkasos van, csak hál' Istennek még nem foglalkoztak vele. Nem foglalkoztak vele. Volt olyan, hogy sokat elvittek, hogy? Hát innet nem, hál' Istennek. Innet nem. De hallott róla, hogy visznek el más. Persze. Hát, hogy csinálja a kárt a dúvad, úgymond lehet azt mondani. Na, és akkor itt sajtot csinálnak, juhsajtot ugye, füstölik is? Nem füstölik. Nem füstölni, nem füstölik. Nem, hát ezek egyéniek, tehát saját juhok ezek, csak egy pár darab van, aki barátaitól, szomszédoktól egy pár darabot tenni a saját. Hány juhra vigyáz? Hát itt 280 van, a medves a fejű az 60 az is tartozik. Hát 280, aha, értem. 600 valamennyi van összesen. Tehát 600 valamennyi van összesen. Közben csinálok még egy... itt vannak a kutyusok. Hány kutya van? Ők a medve ellen, gondolom. Ezek a vadarajok, emberre nem gonosztak ezek. A morzsa az pedig terelni. Fejúdni, a másikra még van kettő. Értem. Na, hát... Mindenhol. Csak elvesít. Na, megeszi az. Gyertek ide, rabló, gyere ide. Rabló. Rabló, gyere, rabló. Bátor, rabló. Gyere. Meg bátor. Gyere. Gyertek ide. Nem haraplak. Lala. Gyere ide, bátor. Szervusz, bátor. Tessék, Lala. Na még Morzsi kap egy kicsit. Tessék, Morzsi. Hopp. Ő a rabló? Nem. Az ujjamat ne kap be. Nem, az a bátor, itt van. A bátor is. A nácim, meg a bank. Ennyi volt? Mi van Ignácka, hol volt? Most már, na hát Ignácka nem kap, most már ne bántsatok, oké? Megjelent Ignác, ő meg nem kapott belőle. Ha ön is szereti Erdélyt, és értékeli az erdélyi túrák Dóri és Péter munkásságát, akkor ön is támogathatja egy liter tej, vagy egy liter üzemanyag árával a munkájukat. Kattintson a YouTube csatorna felületén a csatlakozás gombra, és ott kiválaszthatja azt az összeget, amivel hozzájárul ahhoz, hogy még szebb filmeket készítsen Dóri és Péter, az erdélyi túrák. Köszönjük!